5, 4, 3, 2, 1. Rajta! Szép jó napot kívánok mindenkinek, akik a Pécs TV képernyőjén nézik az eseményeket, vagy azoknak a gyerekeknek is, akik itt most már nagyon izgulnak az egyetemi tornacsarnokban, ahol döntőjéhez érkezett el a Pécs TV karácsonyi játékos vetélkedő sorozata. Ebben a vetélkedőben ezt a gyönyörű serleget lehet majd elnyerni, és kiderül az, hogy ki fogja hazavinni és egy évig őrizgetni ezt a vándorserleget, amely hagyományosan most már évről évre egy-egy iskolához kerül. Egy évig az Anikó utcai iskola őrizte a serleget, és ma kiderül az, hogy kié lesz egy éven keresztül. Kezdődjék tehát a verseny, mindenkinek nagyon jó szurkolást kívánok, a csapatoknak jó játékot. Nézzük először is, hogy kikből áll a zsűri. Németh Karola, a Biokom részéről Farkas Patrícia, a játékmester Borsányi László, a versenybíró Németh József lesz. Piros mezben az egyes pályán a Kozár Mistanyi iskola csapata, sárga mezben az Anikó utcai csapat, zöldben a Jókai utcai csapat, feketében pedig az Árpád fejedelem iskola csapata. Kívánok minden csapatnak nagyon-nagyon jó játékot, a közönségnek jó szurkolást, és akkor kezdődjék a játék. Az első feladat egy szelektív hulladékgyűjtés lesz. Nagyon fontos, és a gyerekek már tudják is, hogy a hulladékokat szétválogatva kell kezelni, ezért aztán a verseny első feladványa is ez. A gyerekeknek a rajtvonalról elindulva egy zsákból különböző fajta hulladékokat kell elszállítani, ezekbe az UFO-kba különböző hulladékokat különböző helyre téve. Az üveget, a műanyagot és a papírt megkülönböztetett helyre kell rakni, és ezt minél gyorsabban végrehajtani. Természetesen felnőtt segítséggel történik, és amikor a felnőtt az utolsó szemetet, a zsákot is eltüntette, akkor ér véget a verseny. Lássuk! 4, 3, 2, 1, start! Elkezdődött tehát a szelektív hulladékgyűjtés. Mindenki a megfelelő szemetet a megfelelő UFO-ba rakja. Vigyázni kell, hogy összeütközés ne legyen, a szibapontnak számít.
nagyon-nagyon fej-fej mellett vannak a csapatok, ez akkor látszott, amikor a testnevelők is csatasorba álltak és elvitték az üvegüket a konténerbe. Nagyon-nagyon szoros lehet a küzdelem, ez az utolsó pillanatokban fog kiderülni. Az Árpád Fejedelem iskolából már a tanerő fut. Ők a győztesek. Két testnevelő ismét úton, a harmadik is. Egyszerre teszi fel a kezét a piros és a sárga csapat, a Jókai az utolsó befutó. Lássuk, hogy a zsűri véleménye a hibapontok alapján mi lesz. Természetesen a győztes nem csak a serleggel térhet haza, hanem értékes ajándékot is kap, mint sorozatunkban mindenki. A győztes díja egy 250 000 forint értékű számítógép vagy számítógép tartozék, amely a Databox ajándéka. A Chio Chips külön ajándékai az elsőnek, Chio pólók, játékkártyák és chipsek. Az OK Photo Star Wars ajándékait is hazaviheti a győztes. A füzetke hátoldalán megtalálható az az üzletcím, ahol az itt a játékon készült fotók ingyen átvehetők majd később. A második helyezett díja egy 100 000 forint értékű könyvutalvány az Alexandra könyvkiadótól. A Family Szörp és csokoládét is hazavihetik a gyerekek, illetve az OK Photo Star Wars ajándékait. A harmadik helyezett díja egy 70 000 forint értékű papírárú utalvány, amelyet a Pécs TV-től vehetnek át majd, a Family Szörp és csokoládét is elvihetik, illetve az OK Photo Star Wars ajándékait. A negyedik helyezett játékokat kap majd, ezeket a színes gumilabdákat, társas játékokat, tollaslabdaszetet, hullahokkarikákat, amelyet a Pécs TV munkatársaitól vehetnek át, az OK Photo Star Wars ajándékaival együtt. Természetesen az itt felhasznált pólók és állarcok, egyéb kellékek szintén a gyerekek tulajdonában maradnak. Remélem, hogy minden gyerek meg lesz elégedve az ajándékokkal, miután senki nem megy haza ajándékok nélkül, a karácsonyfa alatt ez is ott lesz természetesen. Kívánok nagyon jó játékot! Hát nem nagyon egyszerű dolog egy bevásárlás, akkor se, hogyha nem ünnepre készülünk. Ha pedig ünnepi a bevásárlás, akkor különösen bonyolult, főleg, ha még megnehezítjük egy kis sporttal. A gyerekek feladata most az lesz, hogy bevásároljanak, de közben sportoljanak is. A szatyorral a kosárlabdát vezetve jutnak el a termékekig, amiket bele kell dobálniuk a szatyorba. Egyszerre csak egyet. Aztán vissza, és átadni a szatyrot, illetve a kosárlabdát is a következőnek. Akkor végeztünk, ha mindenki részt vett a bevásárlásban, és természetesen az a csapat győz, amelyik a leggyorsabban teljesítette a feladatot. Mindenki felkészült. Figyelem! 5, 4, 3, 2, 1. Rajta! Gyerünk! És már is megy a labdavezetés. Bekerül egy áru a szatyorba. Gyors váltás. És újra labdavezetéssel folytatódik.
Elfogyott az Anikó utcai akasztaláról az összes termék! Ők futottak be elsőnek! Ott a következő. És lassan mindenki befejezi a bevásárlást. Az iménti feladat bevásárlás volt. Te szoktál segíteni a bevásárlásban? Igen. Jársz te is boltba? Igen. Ezért voltatok ilyen ügyesek valószínűleg. Most is ügyesek lesztek, vigyáztok erre a kis malacra. Itt van egy ilyen kis szerencsemalac. Őt fogjátok utaztatni ezen a szánkon. Volt már a télen, hol kiszánkozott közületek? Igen! És húztátok is a szánkot? Igen! Hát akkor van gyakorlatotok benne, bizonyára jól fog menni. Vigyázzatok a szerencsemalacra. A feladat az lesz, hogy a gyerekek végighúzzák ezt a szánkót a pályán, közben megkerülik az akadályt, végigviszik, ott végeznek egy bukfencet, majd pedig visszahúzzák a malacot. A malacra vigyázni kell, nem szabad elveszíteni, és természetesen a testi épségetekre is vigyázni. Tehát akkor induljon a szánkós váltó. Mindenki felkészült, figyelem! 5, 4, 3, 2, 1. Rajta! Gyerünk! A kozármislenyi váltó sikerült leggyorsabban. Fej-fej mellett haladnak a csapatok. Hoppa bukfenc. És vissza hamar. Húzni azt a szánkót, vigyázni a malacra. Anikó, Pazármisten Jókai, Árpád a sorrend jelen pillanatban. Gyorsan-gyorsan. Anikósok váltottak már a végén, fordultak. Felborult a szánkó, ez az, felállt. Ott a Jókai és az Anikó majdnem egyszerre fut be. Az Árpád és a végén a pirosmezes Pazármisten. Lássuk, hogy a zsűri véleménye mi lesz a játékról, a hibapontok és a gyorsaság tekintetében. Vajon ki nyerte ezt a fordulót? Ilyenkor szilveszter előtt az ember már nagyon készül arra, hogy a mulatságban csinos legyen, és természetesen a környezete is csinos legyen, tehát díszíteni fogunk. A szilveszteri díszítést egy gyönyörű lampion sorral fogjuk zárni, de addig még nagyon sok minden fog történni. A csapatok felsorakoztak, és azonnal kezdődik a szilveszteri díszítőváltó. Figyelem! 5, 4, 3, 2, 1. Rajta! Gyerünk! És már is mennek a lampionosok. Fölkötik a lampiont. És közben forgás, ki is forogjatok.
Közben természetesen minden megtörténik, aminek kell. Dudálás, forgás, lampion kötözés, és nem eshet le egyetlen lampion sem. Akkor van kész minden, hogyha minden lóg a kötélen. Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Mozgás közben jóval nehezebb felkötözni ezeket a holmikat. Szólnak a dudák, lógnak a lampionok és a díszek. Gyarapszik minden kötél. Bizony a leesett díszek hibapontot jelentenek, vissza kell menni, fölrakni. Az utolsók indulnak már. Úgy tűnik, hogy megvan, az Árpád fejedelem iskola beért. Beért az Kozár Miszlényi csapat is. Megy még a nagy kötözés. Anikó utcai kislány és most végzett a Jókai. Lássuk, hogy az értékelés szerint hogy végződött ez a forduló. Természetesen a jó sikerült szilveszterezéshez hozzátartozik az újévi szerencse malac és a szerencsét hozó kéményseprő is. Szerinted szerencsét hoz a kéményseprő? Igen. Szoktál találkozni kéményseprővel? Nem. Nem? Akkor neked sosincs szerencsét? Nincs. Ki az, aki közületek látott már szerencsehozó kéményseprőt? Eláttál. És neked hozott szerencsét? Hát nem. Nem? Akkor te ilyen szerencsétlen vagy? Igen. Nem. Ki az, aki szerencsés közületek? Ha most mondtad, hogy nem vagy szerencsés, hát hogy de? Ja, hogy a kéményseprővel. Na jól van. És toltál már, hogy tudsz egyáltalán gördeszkázni? Nem. És így tolni próbáltad már? Fog menni? Igen. Na látjuk akkor. Megnézzük. Figyelem, a feladat a következő. Két kézzel megfogni és tolni a gördeszkát. Tolni, tolni, tolni. Szlalomozva körbe egészen a bójáig. Onnan is vissza tolni, egyenes pályán haladva. Vigyázni a szerencsemalacra, vigyázol rá, ugye? Jó, vigyázni kell a szerencsemalacra, figyelem! 4, 3, 2, 1. Rajta! Gyerünk! Nagyon jól megy ez a haladás a gyerekeknek. Pirosak és a zöldek egyszerre fordultak. Sapka sál, bizony! Hozzá tartozik a kéményseprő felszerelés. Az Anikó utcaiak fordulnak először. Sapkasál csere. És tolni, tolni, tolni. Anikó, Kozár Miszlény, Árpád, Jókai a sorrend. Gyerünk, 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 gyorsan! Ne veszítsd el a sálat! Gyerünk, kéményseprők!
Az Anikó utcaiak indulnak először, de együtt velük az Árpád. Sőt, az Árpád vezet már, Árpád, Anikó, Kozár Viszlán, Nyókai a sorrend. Gyors váltás! Nagyon-nagyon sok múlik a váltások sebességén. Száguldozó szerencsemalacok és kémény seprők. Az utolsó forduló következik lassan. Nekem úgy tűnik, hogy az Anikó utca vezet. Bent van az Anikó utcai váltó, az Árpád fejedelem is bent van. Kozár Mislennek még vissza van egy versenyzője. Nyókai a célegyenesben, ők is befutottak, és sorrendben a negyedik, a Kozár Viszlányi váltó, akik most futnak be, most ér véget tehát a verseny. Bizony, egy talicskával való taxizás az nem kis feladatot jelent, különösen a akadályokon keresztül kell. Gyakoroltatok-e ti talicskázást? Hát, gyakoroltunk. Sokat talicskáztatok már? Nem. És mi lenne, hogyha a taxisok is úgy talicskáznának, hogy fölkapnák az utas lábát és úgy szaladnának? Jó lenne? Nem. Miért nem? Többet kérne. Azért még többet kérne, hogy te még szaladsz is a kezedet? Ja, értem, hogy neki még tolni is kell. Hát akkor maradjunk annyiba, hogy a taxis váltóba most az egyiknek a talicska lesz maga, a másik pedig tolni fogja. Figyelem, készüljetek hozzá. A játékmenete tehát az, hogy végig a padon, át a zsámolyon végig talicskázni, majd futásban ugyanezen az úton vissza. Minden csapat felkészült. Figyelem! 5, 4, 3, 2, egy, start! Rajt, gyerünk! Anikó váltott elsőnek, úgy láttam. Átkerül a taxis sapka, és már is megy a következő páros.
Az Anikó bent van. Az Árpád fejedelem is bent van. És most a másik két csapat is végzett. Láttam hibapont lehetőségeket, úgyhogy ismét a zsűrire van bízva a döntés. Vajon a kettős volt verseny után hogy alakul most a versenyállása? Kedves nézők, kedves gyerekek, hallatlanul izgalmas végjátékához ért a vetélkedő sorozat. A döntő utolsó játéka következik. Az első helyért is nagyon-nagyon szoros a verseny, illetve a harmadik helyért is. Bármi előfordulhat még, ezért nagyon fontos a mostani játék, amelynek akár lehetne a neve Sántaróka is. A sántarókák lufbalommal a lábukon végig fognak szaladni a pályán, majd ezzel váltanak, mindjárt kiderül, hogy hogyan. Kezdődjék a játék, óriási az izgalom, mindenkinek nagyon jó játékot kívánok, figyelem! 5, 4, 3, 2, 1. Rajta, gyerünk! Futnak a sántarókák! És itt van a Luffyval a csere. Az Anikó utcai Róka az első, az Árpád fejedelem iskolai a második. A Kozár Mislenyi Róka a harmadik, a Jókai a negyedik. Újabb rókák indulnak. Úgy tűnik, hogy az Árpád fejedelem rókája az első. Mindenki a saját helyére fog visszakerülni, azaz mindenki minden feladatot végrehajt. Az Anikó utcai csapat bent van a célban. Az Árpád fejedelem is. A zöld róka most ért oda a váltóhelyhez.
A Jókai csapata is kész van. Egyedül a Vörös Róka fut még. Egy gyors váltás. És itt is befutó van. Most van meg a Kozár Mislenyiek utolsó játékosa is. És ezzel megvolt. Ez volt az utolsó játék. Izgatottan várjuk az eredményeket a zsűritől. Kedves nézők, kedves gyerekek! Véget ért tehát az 1999-es Pécs TV karácsonyi sportvetélkedő sorozat. Ennek a nagyszerű versenynek a végén itt a karácsonyfa alatt rengeteg ajándék várja a győzteseket. Nézzük tehát, hogy itt a döntőben milyen eredmény született. A negyedik lett ebben a nemes versengésben a Kozár Mislenyi csapat. Tapsoljuk meg őket! A Kozár Mislenyi csapat ajándéka, ez a csomó játék, amit itt láttok, bátran válogassatok. Ezek a játékok színes gumilabdák, tollaslabdaszetek, hullókkarikák, a Pécs TV ajándékai. Természetesen megtalálhatók az OK Fotó Star Wars ajándékai, és megkapjátok azokat a fotókat is, amit majd az ő üzletükben lehet átvenni ingyenesen. A harmadik helyezett a versenyben a Jókai utcai csapat. Az ő ajándékuk itt található, és egy 70.000 forint értékű papírárú csomag, amelyet a Pécs TV-től kaptatok. Gratulálunk nektek is! A második lett a versenyben az Árpád Fejedelem iskola. Az ő ajándékukat itt találhatjátok meg. A Family Surf és Csokoládé, az OK Fotó Star Wars ajándékai, és egy hatalmas díj, amelyet megkérem a testnevelő vegyen át. Az ajándék átadója Cserna György, az Alexandra könyvkiadó vezetője, és egy 100.000 forint értékű könyvutalvány az Alexandra könyvkiadótól. Az idei versenysorozat győztese az Anikó utcai iskola, amely egy újabb évre hazaviheti a kupát. A kupát, amelyet az Anikó utcai testnevelőnek, a Pécs TV igazgatója adja át, Keresnyei János. A 250.000 forintos számítógépre vagy számítógép alkatrészre beváltható Databox által felajánlott utalvánnyal együtt. Gratulálunk! És akkor most, gyerekek, aki kapja marja, ami ajándék még van, az a tiétek, vigyétek nyugodtan, és fotózkodjatok. A többi gyerek is viheti. Tessék, ti is gyertek! Innen az egyetemi sportcsarnokból búcsúzom, azzal, hogy még egyszer boldog karácsonyt kívánok minden nézőnek. És természetesen azzal, hogy folytatjuk a sorozatot, ennek a kupának lesz folytatása jövőre is, és ugyanitt, ugyanebben az időben karácsonykor ismét találkozunk majd. Még egyszer megköszönöm minden résztvevőnek, minden támogatónknak, hogy létrejöhetett ez a műsor. Természetesen megköszönöm a gyerekeknek a részvételt, és önöknek, hogy végignézték műsorunkat.
Búcsúzom tehát a viszontlátásra. Mentira lo que dice, mentira lo que da, mentira lo que hace, mentira lo que va. La mentira, mentira la mentira, mentira la verdad, mentira lo que cuece bajo la oscuridad. Mentira el amor, mentira el sabor, mentira la que manda, mentira comanda. Mentira la tristeza cuando empieza, mentira no se va, mentira, mentira. Mentira no se borra, mentira no se olvida, mentira, la mentira. Mentira cuando llega, mentira nunca se va. Mentira la mentira, mentira la verdad. Todo es mentira en este mundo, todo es mentira la verdad. Todo es mentira, yo me digo, todo es mentira, ¿por qué será? Todo es mentira en este mundo, todo es mentira la verdad. Todo es mentira, yo me digo, todo es mentira, ¿por qué será? Todo es mentira en este mundo, todo es mentira. Thank you.